Meghelyzett gyerekek. Itt vagyok, ki ne fogalmazhatom. A végig kimásztam a sáncból, illetve a kátyúból. Milyen fajn kicsi fogalmazati szép gyermekeknek. Kimásztam a kátyúból. Egy olyan fél óra alatt lettem, még kiástam magam az este. És úgy oldottam meg. Nehéz volt az utánfutót leakasztani, be kellett ássak, ugye víz alatt volt, be kellett ássak ki, piszkálni mindenhonnan a saracs, nagy názán leakasztottam. Aztán a motorot le kellett dőtsem, ledőtöttem a bal oldalára teljesen, hogy cuppanjon ki a hátsó kerék beragadt sárból, ugye tengeig volt, a kipufogó volt lapva minden. És ledőtöttem a bal oldalára. És akkor be tudtam rakni a téglákat, egy hatalmas lik volt ott, ugye ahova belésüppácsot. Megraktam téglákkal, és akkor visszaállítottam a motort fel, és akkor már nem süllyedt, és ki tudtam mászni. Na, itt vagyok, egy néhány dolgot itt meg kell csinálni, egyik számítógépet ki kell takarítsam, vírusok vannak rajta, és egy másikat itt hátul ki kell cseréljek, mert valami baja van, fagy le, meg minden baja van, úgyhogy múltkor egyet visszahoztam, azt beraktam most, csak valami baja van, mert nem ki is kapcsolt. Vagy csak elaludt. Wake up, jó? Mi lát? Meg van hóhely. Na mindegy. Megcsinálok, amit tudok. És azt hiszem nem kell kicseréljem, úgy volt, azt a kábelt ki kell cseréljem, múltkor kijöttem, leteszteltem, és azt hittem rossz a kábel, de kiderült, hogy a teszteremen az egyiken, egyik lámpa nem ég, a 4-es lámpa, akármit tesztelek. Ha fordítva tesztelem, ugye egyik felét ide dugott be, a másikat ide egy kábelnek. Ezt a tesztelt akármelyik kábel végére teszem, jó, minden 8 lámpa. Ezt akármelyikre teszem, a 4-es nem gyúl fel, úgyhogy... És, na de most ráköttem itt egy másik számítógépet, az menjen rendesen, úgyhogy nem kell a kábelt kicseréljem. De csak fel kell másszak az emeletre, mert túl rövid a kábel, egy kicsit vissza kell húzzam. Nem, ebbe így mész. Egyszer engem is ebbe befémeztek ma. De harapszára itt. Igen. Erre ide beszorítsak. Nem szorítsak be annyira, de nagyon fancy machine. Akkor most itt van még egy új. Ez már nem tudom mire van, de cephalometric radiograph. Na jó. Lát, ma vagy hónap el kell még Bernardhoz és menjek valamit segítsek. Munkák is jövögetnek B-felé. Nem akarok többet vállalni a hétvégére, hogy tudjak haladni otthon. Van péntek délután, van 1 óra. Szeretném hazamenni most délután otthon dolgozni, és egész hétvégén otthon dolgozni. Na jó. Menjek, hogy fejezzem itt be a munkát. Na, végeztem való fogalmazhatom. Egyik gépet haza kell vigyem, mert valami problémák vannak vele, megjavítsam. Kábelek, szerszámok, ajtória.
Hogy itt nem lehet körbe menni. Ja, nem, itt a lépcső féljáról. Motrot ide kell hozzam. Na, olyan problémák voltak itt. Oda kell figyelj, hanem már perc alatt összezavarodsz itt. Tesztelem azt. Amikor leteszteltem a kábelt, úgy láttam, az volt a rossz. De összezavarta a teszterem, és ugye egy lámpa nem ég rajta. És itt most 2 számítógéppel volt baj, 3 mód, az egyik csak ki kellett takarítani valami vírusokkal. Jósan kitakarítottam. A másik 2 úgy nézett ki, hogy a kábellel van baj. Kiderült, hogy egyiknél a network kártya volt a hibás. Betettem egy új network kártyát, úgyis kellett volna abba tegyek, mert gigabittes networkra váltottunk itt most se. A másiknál pedig a kábel volt a hibás, de nem kellett új kábelt tegyek. Tehát nem a szakadás nem messze volt, hanem balul ott az elején, úgyhogy levágtam egy fél métert, és újból tettem rá egy új dugaszt se. Akkor okés volt. A rendszerem kicsit felhajlott. Meg templomba mikor menjünk el, gyerekek, most nem, mert éhes vagyok, sietek. Nem akartam ide puppolni mindent, van. Fű, de meleg van itt óvodál, minden az utánfutóba. Megyek hátra, kerülök, és azt berakom a cuccot. Na, úgyhogy új network kártya az egyikben, kábelt újba csinálva. És most mind a 3 gép rendben van szedve. De ezt, amelyiket elviszem, ezt is rendbe kell szedjem. És az egyik gépe még fog kelleni egy gigabittes kártya és egy videokártya. Egyik videokártya zajong. Ilyen régi GeForce 1 gigás GeForce GS mit tudom 440-es vagy 4400-as. Meg tudok itt serülni, hely. Megbízom. Na, sok felé itt Amerikában így van az épületekkel, hogy hát nem csak itt, hanem máshol is, hát még otthon, még Romániában is sok helyen így volt, hogy felül lakóházak és alul az üzletek, bizniszek. Ugye most sisakot egy kicsit ide a zárnyékba a napszemüveget. No! Lehet beütöm magam a piacra, bár nincs kedvem a nagy melegben most bóklászni. Csapnám igyenes sem hazudok szívesebben. Egyet foljak, s utána pakoljak se, ahelyeknek tetőt csinálni is. Balkón is, mit tudom én. De kicsit fogytam vagyok zöldségekből. Úgyhogy itt vagyok Himakalibe. Mi van itt? Tűzoltó palack. Nincs bezárva. Elvihetik. És még ez a divat, ne tesz neki kintre ilyen dugaszokat. A csövás vagy hajléktalan. Te tudod tölteni a telefonodot, ha valakkor nem biztos van telefonod. Ebben a modern világban biztos, hogy csöveseknek is van
A slagot is lehet tenni, folyik a víz, ezt meg kell javítani. Na jó, bepakolom a szajrécse. Tűzök. Hova menjek? Piacra? Esetleg milyen fajn ez a létra. Összecsukott állapotba. Be tudom tenni. Az utánfutóba. Ha? Pont fix méretre. Ó, backi, olyan hülye vagyok. Hát hogy veszek zöldséget? Hova teszem be? Még beteszem a szerszámokat, ide se kábeleket. Nem lesz háj zöldségnek, ha csak nem egy kicsi zacskóval veszek. Ja, hozzá vagyok szokva, hogy ládásnak veszem, de most nincs ismét ládásom, vegyem. Két kábeldoboz, hát csak egyet hoztam, de a múltkor itt felállítottam a másikot. Úgyhogy most kettő van. Mely fog-e férni? Mit tudom én. Közben megjöttek itt a takarító nénik. Sepergettek, stb. Na. Biciklik. BT-re minden. A számítógépet ezt a létre alá kellett volna, nem fér be. Meg fogom egy kicsit döcögtetni. Na mindegy, jó van az úgy. Dobjad be oda a ráksérjelek. Na. Karaván. Lecsikódik-e? Picikét. Túl magas. Mi lenne, ha itt tennénk meg? Ezt ide. És ezt ide. Így már jó. Oké. Oké. Éhes vagyok. Menjek haza. Jó. Na, már vagyok lassúva.